Van az az érzés, amikor egyszerűen nem tudtok 100 000-eket költeni szemüvegre, ezért hordjátok az 1000 éves szemüvegeteket, amiben nem láttok. Most nekem megvan, méghozzá akkor lett meg ez az érzés, amikor elköltöztem a szüleimtől, és hát a magam ura lettem. Gyerekkorom óta szemüveges vagyok, folyamatosan romlik a szemem, és hát rájöttem, hogy a szemüveget is innentől magamnak illene megvennem. Így hát csomó ideig azt a szemüveget hordtam, amiben nem láttam. Aztán itt TikTokon rátaláltam a Lensmartra, és úgy voltam vele, hogy 10-15 000 forintért én már kapok az én szememre, tehát -5-ös dioptriával szemüveget. Hát mondom, ezt hülye lennék, ha nem próbálnám ki. Imádtam, tényleg, nagyon-nagyon jók voltak. És hát nem mellesleg, jól is láttam velük. Aztán tehát múlt az idő, megkeresett engem a Lensmart, hogy küldenének nekem szemüveget, amire nyilván igent mondtam. Erről láthattok is egy előző videót. Most viszont küldtek nekem 2 újabb szemüveget, és egy nagyon jó kiegészítőt, amit mindenképpen szeretnék nektek megmutatni. Kezdeném a nagyágyúval, a kedvencemmel. Ezzel a kis szemüvegtartó dobozkával. Ha Lensmartról rendeltek szemüveget, akkor a pénzetekből sokkal-sokkal több szemüveg kijön, mint egy optikában. Szóval szükségetek lesz egy szemüvegtartó dobozkára is, ahol el tudjátok tárolni a szemcséiteket, és aztán így ekkora helyet foglal. Na és akkor nézzük a 2 új szemcsit. Első, az a nagyon közkedvelt típusnak, itt kiírom majd a nevüket, a fekete változata, nekem ebből a színes már megvan. Most bevallom, kontaktlencse van a szememben, és most rávettem a szemüveget, szóval nem sokat látok. De remélem nektek is tetszik. A másik pedig egy új fazon, amit még nem próbáltam. Ez így néz neki. Tényleg nem sokat látok, szóval mondjátok meg, hogy áll. Múltkor imádtátok a kuponkódomat, rengetegen rendeltetek vele, most is van természetesen, ide kiírom. 15% kedvezményt kaptok, akciós termékekből is, és nincs limit, szóval bátran használjátok. Remélem nektek is beválik, és ugyanolyan boldogok lesztek attól, hogy nem kellett 100 000-eket költeni szemüvegre, mint én voltam, meg vagyok most is. Szóval használjátok ki ezt a lehetőséget, aztán írjátok meg, hogyha rendeltetek.